köré. Jó mondod, megcsapod az ujjat. És te is tudod. Megrágtad, akkor is a lábad, hogy nem igaz. Hát, csapom a lábadon. Alig tettem hozzá. Úristen, vagy itt nagy úr, vagy micsoda. Innen jó. Gyerünk, vágó véget vele. Anakin Skywalker. Amit figyelj már, hogy ne kell olyan erősen, jó? Ja, mindent széttörik a lézerkardon. Fáj az ujjam. Meghaltál, Gyuri. Jó van, Gyuri. Most Máté.